A megyei foglalkoztatási paktum együttműködési megállapodását írták alá a megyei hivatalok, a csatlakozott önkormányzatok és vállalkozások képviselői márciusban Nyíregyházán. A 2,5 milliárd forint értékű uniós pályázaton több mint 1000 hátrányos helyzetű munkanélküli foglalkoztatása támogatható, 500-an képzésben vehetnek részt, 1500 embernek pedig egyéb munkaügyi szolgáltatásokat nyújtanak. 6 kistérségben már megvan a megállapodás a hasonló paktum létrehozásáról. A Mátészalkát is érintő program megvalósításának helyi lehetőségeiről tartottak partnerségi rendezvényt a meghívott szervezeteknek és munkaadóknak. Június 30-áig kell a paktumot létrehozni, a foglalkoztatási paktumot létrehozni, és egy stratégiát alkotni, utána pedig kezdődik majd a megvalósítási szakasz. Tulajdonképpen ez a foglalkoztatási paktum arra jó, hogy a térség szereplői mondják meg, hogy pontosan mire van szükség a térségnek. Egyrészt hosszabb távon, tehát perspektívikusan milyen szakképzésre, milyen oktatás van szükség, illetve azonnali módon, hogyha szükség van megfelelő szakképzett szakemberekre, akkor azt a regisztrált álláskeresők, illetve a közfoglalkoztatók közül kell biztosítani. A paktum a helyi önkormányzati területfejlesztési társulás és a megyei kormányhivatal együttműködésével valósul meg. Ebben a paktumban a számomra legfontosabb az összefogás lehetősége, hiszen a 44 település összefogott azért, hogy javítson az életkörülményein, fejlesztési lehetőségein, közösen jobban fel tudjunk lépni, azért, hogy minél több fejlesztést érjünk el, minél több fejlesztést tudjunk kilobbizni, és ennek az első fecskéje volt a helyi foglalkoztatási paktumokról szóló pályázatunk elnyerése. A nagyobb mátészalkai munkáltatóknak nagy szükségük van felsőfokú végzettségű szakemberekre, a foglalkoztatási paktum a megfelelő képzettségű fiatalok felkutatásával és képzésével ezen a problémán is enyhíthet. Főleg mérnökök, tapasztalt mérnökök területén és egyéb informatikai területeken küzdünk problémával. Ez azért jelentős számunkra, mert Magyarországon a CEIS immáron egy nagy komplexitásokkal bíró termelő bázissá vált, ahol nem csak szemüveglencséket gyártunk, hanem több mint 10 szegmensben vagyunk beszállítói az anyavállalatnak, és egyedüli magyar gyártóként a CEIS csoporton belül szükséges az, hogy utazzanak a kollégák, világszinten támogassák a termelő egységeinket. A Mátészalkai partnerségi rendezvényen a meghívottak képet kaphattak a programról, a tervezett tevékenységekről, valamint a paktum megvalósítását segítő szervezetről is.